Sziasztok! Én Szabi vagyok, és ebben a videóban igen, játékot fogok keresni, amivel utána egy végigjátszás lesz. Mi ez, MLG? Ez az MLG SoundCloud. MLG Daddy. Özönvitt. Ett gratulál. Ki volt az? Gyerekek. Hát. Nem tudom, mit lenne érdemes letölteni. Ja, igen, és közben még mondom, hogy miből lesznek még itt videók. Hát lesz még Tocból, Skylandersből. Fú. Igen, és még egy csomó játékból. Real Magic. Igen. Szóval... Ja. Akkor szerintem én jelentkezek, ha a videó... Mármint hogyha... Szerintem gyerekek, én jelentkezek akkor, hogyha... Ha én megtaláltam a... nekünk való játékot. Addig is sziasztok! Na gyerekek, vissza is tértem! Nem fogjátok elhinni, mit találtam. Plage ENC. Aki nézi Csontit, vagy rákeres, az tudni fogja, hogy ez mi. Én nézem Csontit, szeretem, mint videós. És remélem azt lett ott lesz a play itten. Meg nagyon remélem is. Na, ezt most így kell, oké. Tehát akkor én szerintem jelentkezek, addig is itt is vagyok, ide adjunk meg egy nevet. Elgányolj, hogy Szabi. Please wait, the game is loading. Betölt, és el is kezdhetjük az embereket vírus kísérteni. És ugye itt lehet látni, hogy mennek az autók.
hogy itt mennek a repülők, meg a hajók. Szerintem ez egy nagyon menő kis játék lett. Még szereztem DNA-t. Még szereztem DNA-t, akkor mi a... Igen, értem, hogy itt van, hogy elterjedt Spanyolország felé. Valami ilyen volt. Kínában, ahogy látom már, hát eléggé egy picikét kezdte éredni. Víz, igen. Vízben kell, hogy terjedjen, mert akkor nagyon akkor nagyon nagy területeket fog vinni magának, úgymond. Igen. Ó, basszus, nem már. Korea. Koreában repülők kellenének, de igen. Ó, basszus. Van valami? Még aktiválom. Nincs olyan sok dolog. Így work. Ok. Értem, hogy itt hány százaléka él még szabikor. Data. Jó van. Az 0 halott és 559 ezer beteg. Az ok. Júj! Nagyon elkezdett, itt is. Nagyon. Átvitték oda, ez az? Jól van. Júj, Kínát már nagyon sújtjuk. Átterjedtünk oda totálisan. Júj, ez a vírus már nagyon... Koreát totálisan elszedtük. Oroszországot is totálisan el fogjuk fedni. Totálisan. És szerintem akkor most én itt fejleszgetek is. Galambok is vigyék, persze. Ti is vigyétek, kicsik. Júj. 0 halott és egy csomó beteg. Mert 2 millió betegnél tartunk, emberek. A vírus már nagyon ért. Jól van. Ott úgyse Oroszországot is eltiporta a vírusunk. Gyerekek, Ausztráliát. Megvan. Jó, gyerekek, nagyon-nagyon jó vírust hoztunk létre. Basszus. Grönlandon majd nagyon nehéz lesz.
Az ott az. Jól látom. Ez az. Már itt is elkezdünk. Ne! Itáliában megtalálták az ellenszerét. Ó, basszus. Valami, nem tudom mi volt ez, de valami írtanak. Ó, hogy mi ellen? A fagy ellen, igen, mert Grönlandon nagyon kell. A gyógyszerek ellen legyen nagyon immunis, ez ellen is kell, hogy immunis legyen. Bocsánat gyerekek, csak én most de nagyon beélem magam. Európát már szinte elfoglalt. Mi volt ez? Nem érdekelsz? Nagyon tarolunk gyerekek, nagyon tanulunk. Tarolunk. Ez az, Grönlandot is elfoglaltuk. Jó van. Hát gyerekek, szerintem totális a győzelem. Lebénítottunk egy csomó mindent. Hány halott? Ne! USA területe. Ne. 2 millió halott. Öld. 3 millió halott. Nulla ember, aki még nem fertőzött. Ennek 57%-a fertőzött, és 42%-a halott. Kínának nem nagy volt a túlélése. Legközelebb az Antarktisz Grönlandot kell választani. Gyerekek, hát mi... Milyen legyen még ability-s? Nem akarom én visszaszedni. Jó, hogy itt ezeket értem, akkor ezek a kis szemetek. No, gyerekek, szerintem... Írtják az embereket, akik fertőzöttek? Ne! Az a szám csak csökken, az pedig csak növekedik. Mi a szar? Emberek. Szó szerint szétszedtük a világot. Akkor 100%-os. Kínában nincsenek élő emberek. A világ. És gyerekek, szerintem... No, gyerekek, szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Ha tetszett a videó, like, iratkozzatok fel. Sziasztok!